Tisztelettel köszöntök mindenkit, aki követi a előadást, hiszen ezek előadások nem szemináriumok, mert most jelenleg nem tudunk szemináriumi formában beszélgetni a buddhizmusról, ezért hát előadás formát folytatunk. A Buddha nyomába sorozatban tekintete arra, hogy most következik majd egy őszi szünet, utána pedig a hétfői nap az pont a Minden Szentek ünnepe, illetve halottak napja. Ezért 3 hét múlva fogunk legközelebb találkozni, viszont éppen ezért azt a témát vettem elő, amely azt hiszem, hogy mindannyiunkat érint, és nem csak érint, hanem egy olyan téma, amivel mindannyiunknak foglalkozni is kell, független attól, hogy öreg vagy fiatal. Ez a halál és újraszületéseknek a körforgása, ahogy a buddhizmus tanítja, illetve általánosságba véve a halál kérdésköre lesz a mai témánk. Továbbra is szeretném jelezni, hogy szorgalmasan a dolgozatnaplót kiki töltögesse, hogy aztán a végén csak le kelljen adni a kész a szünetbe, majd a vizsgaidőszak időszakában csak le kelljen adnia ezt a dolgozatot. Ez a témánk tehát ma halál és újraszületés, ugye, mert ez a buddhizmusban és általában, mint látni fogjuk, nagyon sok világképben összetartozik ez a kettő. Mindannyian tulajdonképpen érintettek vagyunk benne, mindenki gyászol ilyenkor ősszel szeretteit, rokonait, szüleit, testvéreit, vagy akár hát rosszabb esetben akár a gyermekét. Tehát mindannyiunkat érint ez az időszak, és egy szempontból ugye ott van az emlékezésnek a hát a kötelessége, vagy az emlékezés lehetősége, másfelől pedig nem csak pusztán a megemlékezés, hanem az is, hogy mindannyiunknak foglalkozni kell már életünkben a halál kérdéskörével, hogy hogyan viszonyulunk hozzá, hogy ne alakuljon ki valamilyen torz viszony, valamilyen nem értelmezhető, nem normális viszony. Tehát mindenkinek foglalkozni kell ezzel a kérdéssel, és általában az ősz, az elmúlás időszaka alkalmas leginkább arra, hogy ezt a kérdést elővegyük, úgyhogy mi is most ezt megtesszük, és aki úgy gondolja, hogy a buddhizmus szempontjából szeretne ezzel a kérdéssel foglalkozni, akár például a halottak napján, vagy a Minden Szentek napján, ahogy ugye a kereszténységen belül, az november 2-án adott esetben nézze meg a videót, vagy gondolkozzon el a videótól teljesen függetlenül a halál miben létéről, mert egy biztos, hogy mindenkit érint. Van egy ilyen régi magyar mondás, hogy az öregeknek a kapuba, a fiataloknak lesbe áll a halál. Tehát nem, senki nem vonhatja ki magát alóla, hogy ezzel a kérdéssel ne foglalkozzon, és ne értelmezze valahogy maga számára ezt a kérdést. Aki pedig hát a vallás szempontjából, akár a buddhizmus, akár más vallás szempontjából néz rá, az bizonyos értelemben a saját hitén belül tudja értelmezni ezt a fogalmat, illetve ezt a történést. Az biztos, hogy a modern világunkban ez a kérdés teljesen rendezetlen. Sőt, azt látjuk leginkább, hogy túl azon, hogy nincs semmilyen kézenfogható értelmezés a halállal kapcsolatban, leginkább arra használják fel, hogy a fogyasztói társadalom felé tereljék általa az embereket, meg hogy különböző ilyen hollywoodi filmekben izgalmas legyen a történet. Tehát valójában nem nagyon tud vele a modern ember mit kezdeni, nem is tesz rá kísérletet valójában, tehát ebbe ezt nem is nagyon ragoznám, mert semmi értelmeset ebből nem tudunk kihozni. Tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy a modern ember az magára lett hagyva ebből a szempontból, márpedig ha azt nézem, hogy az élet és a halál viszonya milyen
fontos, hogy ennek a viszonya, majd látni fogjuk, hogy mennyire függ. Van is egy ilyen magyar mondás, hogy ahogy élünk, úgy halunk. Tehát összefügg ez a kettő, és ha ez a kérdéskör kimarad a modern ember életébe, akkor nem lehet csodálkozni azon, hogy egyfajta hát ilyen nihilisztikus formába tekint a létére, életére és halálára egyaránt. Azt viszont látjuk, hogy rendre erő bukkannak olyan dolgok, amelyek azért próbálják feszegetni, próbálják ezt a kérdést valahogy érinteni, értelmezni. Többek közt ilyen ugye, ami nem rég itt a pár évtizede, a Moody-féle halál utáni élet című tapasztalatokat összegyűjtő kötete volt, amiben összegyűjtötte azokat a halál közeli élményeket, amelyek folytán, hogy miket tapasztalnak azok az emberek, akik adott esetben pillanatokra belépnek a halál állapotába. És kétségtelen tény, hogy nagyon sok olyan tapasztalás történik ebben, ami megfelel a régi tanításokban felelhető tapasztalatoknak. De azt is hozzá kell tennünk, hogy igazából nagyon kérdéses az, hogyha valaki mondjuk ebből visszajött, akkor az tényleges halál volt, vagy azok az élmények, amik ott megjelentek, azok tényleges halál élményeknek tekinthetők-e. Minden esetre egyfajta ilyen típusú értelmezés, vagy ilyen típusú megközelítés az megjelent, és hát ezekből lényegében szinte mindegyikből az tűnik elő, hogy valójában azok, akik visszatértek ebből a halál közeli állapotból, azok mind valahogy valamiféle nyugalom, béke, fényélmény szerű módon élték ezt meg, tehát nem a fájdalom maradt meg, hanem éppen ellentétesen az a fajta feloldottság, béke, amit ott tapasztaltak, tehát ez mindenképpen egy nagyon tanulságos és érdekes dolog, de még egyszer mondom, ezeket igazából nem tekinthetjük halál utáni élményeknek, hiszen azok, hát ezek ilyen halál közeli, inkább halál közeli élmények, de nagyon tanulságosak tudnak lenni, hát ebben sokan foglalkoztak már azóta, több könyv is megjelent ebben kapcsolatban, érdemes akár ezeknek is utána nézni. Ráadásul az is érződik, hogy a modern ember annyira nem tud ebben mit kezdeni, hogy születnek ilyen új elméletek, például éppen a napokban egy TikToker, egy ilyen, most tudom, hogy egy Móli nevezetű TikToker, aki a TikTokon hozott egy olyan új elméletet, amit úgy nevezett, hogy kvantumhalhatatlanság. Tehát igazából véve azt mondja, hogy a halál után egyszerűen felébredünk egy másik idősíkon, és semmire nem emlékszünk a korábbi dolgainkból, ezért aztán valamiféle párhuzamos univerzumba fölébredünk, és anélkül, hogy visszaemlékeznénk, vagy tudnánk, hogy honnan jöttünk, mindenféle emlékkép nélkül ott folytatódik az életünk, és hát azt nem mondja, hogy több ilyen párhuzamos univerzum létezik, meg azt sem mondja, hogy onnan ide-vissza, vagy hogy van. De lényeg az, hogy nagyon az az élményem, hogy ez ebből ki fog alakulni előbb-utóbb ebből a kvantum halhatatlanságból valami modernkori halálértelmezés, a halál utáni állapotról szóló értelmezés. Az stimmel, hogy a felejtés az jelen van benne, tehát ez a párhuzamos univerzumba való megszületés kapcsán ugye mindent elfelejtünk, és hát ez a felejtés, ez valóban megjelenik nagyon sok hagyományban, hogy része a halálnak a teljes felejtés, tehát amikor a halálon való átkelés során minden korábbit elfelejtünk. Tehát igazából nem is akarok ebben tovább foglalkozni itt a modernkori értelmezésekkel, mert nem igazán jutunk egy olyan helyzetbe, hogy értelmezni tudnánk, vagy valamiféle konzekvenciája lenne a halálértelmezésünknek. Ez nagyon fontos,
hogy amikor ránézünk az elmúlásunkra, hiszen mindenkinél többé-kevésbé rövidebb vagy hosszabb idő múlva ez aktuális lesz, tehát hogyha ránézünk erre, akkor abból valami olyan konzekvenciát tudnánk levonni, amit itt most nekünk valamit segít az életünkbe. Ezek hiányoznak a modern korba. Ahhoz, hogy ebben foglalkozhassunk, egyáltalán ahhoz a régebbi korok tanításaihoz kell fordulnunk, és a régebbi korok tanításain belül is elsősorban a hagyomány, mondjuk az egyetemes tradíció, vagy a tradíció különböző vonulatai, amelyek adnak ezzel kapcsolatban valamiféle információt. Mindenek előtt első körben a görögöket szeretném előhozni, mert a görögök ugye közül, a korai görögség közül ugye Pláton, Szokratész, vagy még Pitagórasz, ugye ezek egyértelműen foglalkoztak a halál utáni létformával, olyannyira, hogy például Pitagórasról tudjuk, ugye, hogy leírja a négy korábbi testetöltését, hogy milyen testekbe létezett már a megelőző életébe. Tehát egyértelműen már még a korai görög Plátonról ugye meg ott meg tudjuk az Állam 10. könyvében, ott hosszasan beszél a pampüriai ér látomásáról, amikor is ugye tudjuk, ez az ér ez a csatába tulajdonképpen meghal, de amikor 10 napon el akarják temetni, akkor föltámad, és elmeséli azt a utat, amit tulajdonképpen a halál beállta után bejárt, és ez nagyon, nagyon érdekes, nagyon izgalmas dolog, hiszen több olyan párhuzam állítható a buddhista elképzelés és a platoni elképzelés között, amelyek nagyon figyelemre méltóak. Például bár máshogy beszéli el a történetet, máshogy ismerjük meg a köztes létet, a halál utáni létet, de mégis ugyanazok az elemek jelennek meg benne. Például csak egyet mondok, hogy majd látni fogjuk, ha a buddhista halál elképzelésről beszélek, hogy ott egyértelműen a fény élmény dominál a halálba, tehát az üresség élmény dominál a halálba. Plátonnál pedig az elhalt, elhunyt lelkek, azok egy ilyen fényoszlop mellett mennek el, és a fényoszlop mellett elmenve, ugye ez a fény, ez jelentheti, ez a fényoszlop a megvilágosodottságot, vagy ennek a örvénylésnek, az elhagyásának a lehetőségét, de lényeg az, hogy az elhunytak elmennek a fényoszlop mellett, és aztán a sorsistennőkhöz járulnak, és akkor ott sorszámot húznak, és ki az előző életéből fakadó élmények alapján választ egy új testetöltést, és akkor odajárulnak ugye a sorsistennők elé, és akkor gyakorlatilag a kiválasztják azt a létformát, amit szeretnének járni, és akkor itt Pláton sok példát hoz, hogy például, nem tudom én, Odüsszeusz az egy nyugodt, vidéki kis életet választ magának, mert hogy elege volt a vándorlásból, és szeretne a következő életében megnyugodni, vagy nem tudom én, történik olyan, hogy valaki egy ilyen türannosznak a életét választja, amikor rákerül a sor, és akkor észreveszi, hogy ezt a türannoszt a végén kivégzik, és akkor vissza akarja rakni, de már nem tudja visszarakni, és kénytelen ebbe a létformába megszületni. Szóval sok érdekesség van, érdemes elolvasni tehát a Pláton Állam 10. könyvéből ezt a szakaszt. És a lényeg az, hogy amikor kiválasztották a sorsukat, a leendő életüket, akkor mögéjük áll egy daimon, és úgy születnek meg, hogy onnantól kezdve az a daimon egész életükben ott lesz mögötte, és vigyáz arra, hogy azt a sorsot, amit kiválasztottak, azt beteljesítsék. Ez is egy nagyon érdekes összefüggés. Illetve az is, hogy amikor azt mondja Pláton, hogy aztán az elhalt lelkek, amikor kiválasztották a következő életüket, akkor a Léthé nevezetű mezőn, a Léthé folyóján kell átkelniük, ami eredményeképpen mindent elfelejtenek, ami történt.
tehát gyakorlatilag a léthely azt jelenti, hogy felejtés, tehát a felejtés folyóján átkelve mindent elfelejtenek, amit korábban történt velük, és így arra sem emlékszik az ember, hogy a születése előtt hogyan választotta ki azt a sorsot, amit be kell teljesítenie, meg igazából arra sem emlékszik, hogy ott van mögötte egy idézőjelben egy szellemlény, vagy egy vigyázó, aki arra vigyáz, hogy a sorsát beteljesítse. Tehát ezek, és talán, hogyha így gondolkodunk a sorsunkról, akkor nagyon sok minden értelmet nyer, hogy miért nem tudott az megtörténni, hogy, vagy miért nem az történt, hogy. Tehát valahol, mintha egy ilyen kiválasztott sorsot kellene megélnünk, és persze ebben van aztán fejlődési lehetőség, de mindenképpen abba a keretbe kell maradnunk, amit korábban kiválasztottunk. Tehát a korai görögség esetében ez egy élő hagyomány volt, aztán később nyilván a későbbi görögök, különösen már amikor megjelennek a mataista görög gondolkodók, ott aztán természetszerűleg, hogy ez már nincs jelen, de a korábbi görög hagyományban ott egyértelműen ugye tudjuk, hogy hát végülis a görög hagyomány az a hetitából származik, a hetita pedig a szanszkrittal egy nyelvű nép, tehát ott valami közös védikus gyökerek lehettek, amik még nem beszélve arról, hogy a görög a szanszkrittnak tulajdonképpen a leszármazottja, tehát mint nyelvtanilag. Tehát, és ebből ugye a latin, tehát az gyakorlatilag a indoária nyelvcsaládhoz tartozó nyelvek. Tehát lényeg az, hogy a korai görögségnél ez még jelen volt, de általánosságban mondhatjuk, hogy van egy nagyon fontos elv, amin belül a újraszületések tana, a reinkarnáció tana megjelenik, és azt mondhatjuk, hogy ez valójában a hagyománynak arra a részére vonatkozik, amelyek még úgy nevezünk, hogy pogány hagyomány, vagy a arhai ősi hagyomány, vagy a egyetemes hagyomány. Tehát a hagyománynak arra a részére, amely még az eredeti ősi forrásból táplálkozott, és ennek volt egy közös jellemzője ezeknek az elképzeléseknek, bármelyik hagyományról is legyen szó, hogy egy ciklikus világképbe gondolták el a létezést, tehát általában az időszemléletük is, és általában a világképük is ciklikus formában gondolták ezt el, és ezt szeretném egy kicsit körbejárni, hogy mi is volt ez a ciklikus világkép, mert ezen múlik minden, tehát ettől függ, hogy hogyan látjuk a létet, hogy lineárisan gondoljuk el az időt és általában a létezésünket és mindennek a létezését, vagy ciklikusan gondoljuk el. Vannak olyan világképek, vallások, világképek, amelyek ezt a lineáris időszemléletet követik, vannak olyan, főleg a tradicionális hagyomány, amely a ciklikus világképet követi, és hát persze vannak olyanok, amelyek ezt kicsit keverik, tehát a lineáris és a ciklikus együtt jelen van. Tehát azt lehet mondani, hogy itt dől el minden, hogy hogyan látjuk a létet, hogyan szemléljük a létet, mert ha ciklikusan szemléljük a létezést, akkor értelemszerűen a reinkarnáció természetszerűleg abba beleillik, sőt, szinte hozzá tartozik. Ha pedig lineárisan szemléljük, akkor meg abban nem tudjuk elhelyezni a reinkarnációt, abban értelemszerűen akkor a halál egyfajta megsemmisülés, egyfajta semmi, amivel semmiféle konzekvenciája nincs, és egyáltalán semmit se tudunk vele kezdeni. Tehát itt dől el, ennél a szemléletnél dől el, hogy tulajdonképpen milyen halál elképzelést, vagy egyáltalán mit gondolunk a halál utáni létezésről. Általánosságban azt mondhatjuk, hogy a modernitás, beleértve a természettudományos világképet, de beleértve az egyisten hívő vallásokat is, tehát a modernitás az általában lineáris időszemléletben gondolkodik, tehát valahol elkezdődött valamikor, és akkor valameddig megy, egy ilyen lineáris formába zajlanak a dolgok, ilyen a mateizmus, a scientizmus, a pszichizmus is valószínűleg ilyen lesz, amikor lesz. Tehát általában valamiféle lineáris módon gondolják el ezt a kérdést, és hát értelemszerűen ebből nem következik az, hogy bármi is újra születne, vagy újra keletkezne.
Ugyan azonnal hozzá kell tennünk, hogy a világon sehol nem találunk semmit, ami ne ciklikusan zajlana, tehát hogyha belegondolunk, akkor maga az idő is, ugye a ekvátoron az is ciklikusan folyik, a ekliptika ciklikus, minden ciklikus, ami körülöttünk egyáltalán van a világ mindenségben, a napjaink reggel, dél, este, az a évek, az minden, az órák, minden ciklikusan zajlik. Ennek ellenére a modernitás az a lineáris időszemléletet követi, és ezzel összefüggésben természetszerűleg, hogy nem tudunk a halállal kapcsolatban semmit mondani, hiszen hát ott valamikor majd ott vége lesz, az kész, de nincs utána semmilyen értelmezhető jelenség. A ciklikus elméletben is van modern és premodern, tehát vannak modern ciklikus elméletek, és vannak ciklus elméletek, amelyek korai premodern, tehát archaikus ciklus elméletek. A modern ciklus elméletből itt hozhatnám például Spenglert, Oswaldot vagy Toynbeet. Ugye Spengler az pont kb. 100 évvel ezelőtt fejtette ki ezt a civilizáció elméletét, amikor az egyik civilizáció ugye elér egy csúcspontot, és akkor hanyatlani kezd, majd megszűnik, majd jön egy másik civilizáció, az is felfejlődik, majd hanyatlani kezd és megszűnik. És általában minden ilyen civilizációs mozgást erre viszi vissza. Érdekesség egyébként Spenglerrel kapcsolatban, hogy ő volt az, aki a pont körülbelül 100 éve, hát talán pár év múlva lesz 100 éve, hogy magát a konzervatív forradalom fogalmát próbálta ugye, köztudattá tenni, és gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy valóban a konzervatív forradalom akkor ott nagyon időszerű és esélyes lett volna, hogyha nem jön ugye a Hitler-féle nemzeti szocialista hatalomátvétel, és ez aztán elsöpörte a konzervatív forradalmat, de milyen érdekes, hogy most 100 évvel rá újra aktuális a konzervatív forradalom, tehát mintha ebbe is volna valami ciklikusság, hogy időnként a világ elérkezik oda, hogy szükség van erre. Lényeg az, hogy Spengler az végül is bizonyos értelemben részben ugye úgy gondolták, Spengler úgy gondolta, hogy megmenthető maga ez a civilizáció elsősorban a vallásosság által, tehát egyfajta klerikális megoldást látott, de ugyanakkor más gondolkodók pedig más gondolkodók meg úgy gondolták, hogy ez nem megmenthető, tehát nem megoldható. Szükségszerű ez a elpusztulása a civilizációknak, és szükségszerű a egyes embernek is hasonlóképpen, de tehát ebben tetten érhető az a fajta újrakeletkezés, ez a ciklikus újrakeletkezés, akár civilizáció szempontjából, akár társadalmak szempontjából, és hát azt kétségtelen tény, hogy látjuk a történelemben, hogy valóban vannak nemzetek, felemelkednek, nem tudom én, micsoda hatalmas birodalom volt, például a Perzsa birodalom Kűrosz idején, vagy nem tudom, a Mongol birodalom, vagy a Görög, vagy a Római birodalom, ezek óriási nagy civilizáció, vagy az orosz akár, aminek még meg is éltük az összeomlását. Mindig jönnek tehát ilyen nagy kiugró nemzetek, amelyek uralják tulajdonképpen a világot, aztán ezek is eltűnnek a semmibe. Tehát ilyen szempontból valóban érezhetően ez a fajta ciklikus elképzelés, ez jelen van az életünkben. Úgyhogy nem is ragoznám túlságosan ezt. Ez biztos, hogy a premodern civilizációk, tehát a korai, tradicionális civilizációk esetében ott is jelen van maga a ciklikusság, sőt, ott egyértelműen mondhatjuk, hogy a ciklikus világkép az uralkodó, és hát abban mindenképpen az is rögtön hozzátartozik, hogy maga a
általában a civilizáció kérdése is rögtön tudati kérdés körébe van utalva, tehát ahogy Spengler beszél a civilizációkról, ugye, mint valami önmagában valóságos dolgok sok folyamatáról, az a premodern hagyományba ott egyértelműen a tudati kérdéskör kategóriába tartozik, tehát gyakorlatilag minden tulajdonképpen kortudat, hogy milyen a kortudatunk, ez egy tudati kérdés, és a kortudat, mint a jelen civilizációnak a tudása, tehát ez jellemző, vagyis magyarul nem lehet elvonatkoztatni attól a szemlélőtől, aki szemléli azt a kort, azt a civilizációt, és egyáltalán aki mondjuk úgy, hogy a szemlélő szellemi szintjétől, amiben van egy lehet egy hierarchia, tehát láthatom a hierarchia különböző fokáról a jelen korszakot, és ott másképp néz ki. Vagyis el lehet érni egy olyan tapasztalási formát, amiben ezek a civilizációk, akár csak az egyes ember életére vonatkoztathatjuk ezt, ez egészen másképp néz ki, mint ahogy azt a hétköznapi szinten gondolnánk. Tehát lényeg az, hogy van a lineáris időszemlélet és a ciklikus, azt mondanom sem kell, ugye, hogy a egyistenhívő vallások, tehát a zsidó, a keresztény és mohamedán vallás, azok lineáris időszámítás alapján állnak, nem a ciklikuson. Végül is, ugye ennek itt az alapja talán oda vezethető vissza, ami nagyon messzire vezetne, nem akarok ebbe belemenni, de a szubjektív-objektív idő kérdése, hogy akkor most tulajdonképpen az idő az objektív valóság, a tudatunktól és mindentől teljesen független valóság, vagy pedig egy szubjektív értékrend alapján zajlik az idő. És hát mondanom sem kell, hogy általában a modern tudomány, aminek egyébként a csúcspontja Newton, a mechanikus világszemlélettel ott éri el azt, hogy az idő az egyfajta objektív jelenség, a tudatunktól teljesen függetlenül működő objektív jelenség, ami aztán majd a 20. század végén ugye megkérdőjeleződik. Itt most már megint ez a konzervatív forradalom, ha szabad így mondani, ez a kérdéskör is ez alá tartozik, megkérdőjeleződik az időnek a objektív volta, szubjektív időről kezd beszélni a jelen, a legmodernebb fizika és általában a tudomány, de ez még igazából még nem kristályosodott ki. Tehát maga Newton ugye azt mondja, hogy a viszonylagos és tapasztalati idő alapjában abszolút időfolyam húzódik, tehát van egy abszolút időfolyam, és a viszonylagos időérzékünk, vagy a tapasztalati időérzékünk, ugye van úgy, hogy úgy érezzük, hogy nagyon gyorsan megy az idő, aztán meg úgy érezzük, hogy nagyon lassan vándorog, de ezek mögött ott van egy abszolút időfolyam, és ez az abszolút időfolyam, ez egy objektív, tudattól független létező időfolyam, ugye ez volt és ez a mai napig is a mataista elképzelés. Hát a buddhizmusban messze nem így van, ugye amikor erről van szó, gyakran hozom azt a példát, ami már a szithháknál, a buddhista szithháknál jelenik meg, a Chanchala Chia Paitho Kalo, ez a kedvenc beavatásos mantrám lesz, ami tulajdonképpen azt jelenti, Chanchala Chia, tehát a megzavarodott tudatban megjelenik az idő, szó szerint így lehetne fordítani. Tehát a megzavarodott tudatállapot velejárója az idő, de a tiszta tudatállapotnál ott más a helyzet. Tehát ez a Chanchala Chia Paitho Kalo prákrit kis mantra, az azt jelenti, hogy a zavarodott időbe, ez a zavarodott tudatba, minél zavarodottabb, annál inkább időbe ágyazottan működő tudatról beszélhetünk. De lényeg az tehát, hogy a ciklikus időszemléletben egészen máshogy vannak a dolgok,
hiszen ott állandóan minden újra és újra visszatér a kezdetbe, illetve egyáltalán, hogy melyik a kezdőpontja. Azt a ciklikus időnél nem tudjuk, hogy melyik a kezdőpontja, bármelyik pillanata, bármelyik pontja kezdőponttá tehető. Nincs olyan, hogy valamikor elkezdődött, hanem egy végtelen ciklusról beszélhetünk, aminek lehet vége, de kezdete nincs ilyen szempontból, tehát vége lehet, hiszen a megvilágosodás, a felébredés véget vet ennek az örvénylésnek, de kezdettelennek tekintjük abban az értelemben, hogy hát nem érdemes, nem is lehet keresni azt a pontot, ahol ez elkezdődött, nincs jelentősége. Tehát ez a, és ebben aztán, ebben a ciklikus elképzelésben, amit mondom, az összes a korai görög, a buddhista, a hindu, a taoista, a nem tudom én, a méd, a kelta, sőt, tulajdonképpen bizonyos ásatások során kimutatták, hogy az ősi magyar elképzelés is ilyen körkörös világ elképzelést, vagy a kerek világ, ugye, hogy elképzelése az a magyar hagyományban is jelen van, tehát nagy valószínűséggel a kereszténység előtti magyarság hitvilágában is ez a fajta létforgatag, ez a fajta örvénylés, a ciklikus világkép lehetett jelen. És hát ebbe ugye vannak pontok, amelyeket kijelölhetünk, mint olyan, mint ünnepek, és akkor az ünnepeket ugye állandóan visszatérő jelleggel lényegében véve egyfajta kezdőponttá teszünk, és ez a kezdőpont ott azt jelenti, hogy azt a ciklust meghatározza. Tehát ennek megvan a maga hagyománya, ugye a szertartások, ünnepek, és hát a mindenféle ciklusokkal kapcsolatos operációk, meg egyebek hozzátartoznak. De egy a lényeg, ahogy Eliade mondja egy helyen, hogy mindig minden visszanyeri eredeti szakraitását ebbe a centrális körforgásba. Gondoljunk bele, hogy majd télen, amikor megyünk a téli napforduló felé, akkor ebbe a befordultságba a léleknek a felemelkedése, az minden évben lehetővé teszi azt, hogy egyfajta a kerecsen reptetés, ugye a karácsonynak a eredeti funkciója, az lehetővé teszi azt, hogy újra átéljük ezt a belső felemelkedettséget, ugye kin minden hideg és meghalt és stb., de belül pedig felébredhet a szakralitás, tehát mindig minden visszanyeri az eredeti szakralitását ebbe a körforgásba. Aztán a kereszténység ugye az kimondottan elhatárolódik ettől a via rectától, ugye az egyenes vonalú mozgástól. Sőt, Augustinus mondja is az Isten államában, hogy nem akarunk körbejárni velük együtt, mondja a pogányokra mutogatva. Tehát nem akarnak körbejárni ciklikusan újra és újra ezt a ciklust megélni a pogányokkal, hiszen hát ugye a többisten hívő pogányság is tulajdonképpen a ciklikus világkép talaján állt. Lényeg az tehát, amit mondani szerettem volna, mielőtt áttérnénk a hindu és a buddhista elképzelésre, hogy valójában a ciklikus világkép teremti meg annak a lehetőségét, hogy egyáltalán reinkarnációba gondolkodjunk. Tehát ha valaki lineárisan gondolja el az idő síkját, és általában a mindenféle az ember tudati mozgását, vagy a civilizáció, bármit, tehát lineárisan gondolja el, ott nem tud megjelenni a újraszületés tana, vagy a reinkarnáció tana, értelemszerűen, hiszen hát ott egy megsemmisülés van, ott akkor van, vagy az van, hogy menj be, vagy pokolba, de igazából véve, és nyilván ennek persze van relevanciája, és van konzekvenciája is, hiszen hát az életünket az szerint kell berendezni, illetve azoknak, akik ebben hisznek, az szerint kell berendezniük, hogy milyen irányba szeretnének a haláluk után eltávozni. De valójában mégsem, még sincs benne az a fajta
közvetlen élmény, közvetlen tapasztalási élmény, mint ami a védikus tanításokban és a védikus tanítások nyomán a buddhista tanításokban van. Úgyhogy itt is hagynám ezt a részt, és áttérnék a hindu elképzelésre, amely valójában a következőképpen nézett ki a korai időkben. Ugye most átkapcsolunk, átmegyünk a védikus tanítások területére, hiszen a buddhizmus is a védákra alapozóan a reinkarnációs elméletét a hindu tanításra, a védikus tanításokra építi fel, és ennek következtében tehát érdemes átnézni, hogy hogyan gondolkodtak erről a hinduizmusban. És önmagában már itt már olyan fogódzókat találunk ezzel kapcsolatban, amelyeknek közvetlen a mindennapjainkra vonatkozó konzekvenciái vannak, és ez a fontos, ezt szeretném mindenképpen hangsúlyozni és kiemelni. Tudnilik, a hinduizmusban ott ugye kétféle útról beszéltek, a Pitrijána és a Dévajána. A Pitrijána ugye az az ősök útja, a Dévajána az istenek útja, és hát nagyon sok mindentől függött az, hogy ki milyen utat jár. Általánosságban, de hát ezt nem Kínában és Indiában is úgy tekintettek erre, hogyha valakinek mondjuk csak lánygyerekei vannak, azok a Dévajánán járnak, akinek fiúgyerekei vannak, azok a Pitrijánán járnak, hiszen a fiúgyerek végezhet csak halotti szertartást, tehát ott egyfajta átadás történik, és az ősök útját járva átadják a tudást és vagyont és minden egyebet. De akinek ugye nincs fiúgyereke, annak nincs halotti szertartása sem, ezért az közvetlenül kénytelen az istenek útját járni, a Pitrijánát, vagy illetve a Dévajánát járni. És ebben az elképzelésben volt egy olyan fogalom, van egy olyan fogalom a védikus teológiában, hogy a punarjanman, a punarjanman, ugye punar újra, jan újra születési tendenciák, újra születési erők, hogy mik azok az erők bennünk, amelyek a újra születésünket generálják, mik azok bennünk, most itt bennünk, amelyek szükségszerűen az újra születés felé viszik az ember sorsát. És ilyen szempontból, ha ezek az erők a halálunkkor megvannak, akkor nincs választásunk, akkor egyértelműen reinkarnációs módon újra születünk, és egy új testbe születünk, újra, új, ugye fölvesszük, ahogy porhüvelyből kimegyünk az egyik porhüvelyből, és fölvesszük a másikat, ahogy a hinduk előszeretettel mondják. Tehát ezek a regeneráló tényezők, amelyek generálják tulajdonképpen, hogy újra megtestesüljünk, ezek azok az életünkbe, amelyekkel valamit kezdenünk kell, hogyha szeretnénk ezt a láncot megszakítani. Ehhez persze hozzátartozik, hogy akkor szeretnénk megszakítani ezt a láncot, hogyha látjuk ennek a szenvedésteli voltát. Tehát ha látjuk annak a sok szenvedését, ami az újra születések láncolatán keresztül, végtelen sok testetöltésen keresztül megyünk, és újra átéljük a születés, betegség, öregség, halál, születés, betegség, öregség, halál. Tehát minél inkább ciklikusan gondolkodunk, annál inkább látjuk ennek a végtelen forgását, a végtelen szenvedésteli forgását, és annál inkább felébred bennünk, hogy mit tehetünk ez ellen, mit kezdhetünk ezzel. És erre mondja tulajdonképpen a védikus tradíció, hogy vannak ezek a regeneratív tényezők az emberben, amelyek, hogyha nincsenek megoldva, akkor ezek szükségszerűen újra és újra életek sokaságába kényszerítik az embert. Ha ezekben nem lép be egy tudatosság, ha ezt az ember nem ismeri meg még életébe ezeket, akkor értelemszerűen ezek teljesen ösztönösen működnek, és újra rákényszerítik az embert, hogy egy új testbe szülessen meg újra.
Ez a három regeneráló, regenerációs tényező, ez a hinduizmusban és a buddhizmusban más. Tehát a buddhizmus ezt átvette, de egy kicsit átalakította ezeket, és ezt érdemes ezt megnézni, a különbséget a kettő között. Tudnék, a hinduizmusban úgy nevezték ezt a három tényezőt, amely az újraszületést létrehozza, hogy Trishna, Jiva, Karma. Ez a bennünk lévő három erő, ami miatt újra születünk. Tehát a Trishna, a létszomj, hogy szomjúhozzuk a létezést, a Jiva, az életerő, amivel valamit kezdenünk kell, de hát általában nem kezdünk semmit, hanem egy idő után ugye ez látszólag elhal, de mégsem. Tehát mégsem, ez nem hal el soha, mert ez az, ami generálja újra és újra az életünket, csak nem tudunk már vele egy idő után mit kezdeni, tehát az öreg korban már nem tudunk mit kezdeni az életerőnkkel, olyan, mintha elhalt volna, de szó sincs róla, hogy elhalt volna, csak már nincs vele kapcsolatunk. És a harmadik pedig a karma, az akcióknak, a cselekedeteknek, az ok-okozati viszonynak a következménye. Tehát, hogy mit cselekedtünk ebbe az életünkbe, az lesz a halálunk után az a tényező, amely majd hát irányítja az életerőt tulajdonképpen. Ez valahogy úgy néz ki, hogy a trishna, a létszomj az úgy vonzza egy következő élet felé az életerőt, a karma pedig tereli ezt az életerőt, és ez a három összetevő, ez gyakorlatilag, hát ez hozza létre azt az új testetöltést. Tehát, hogy milyen erős a létszomjunk, hogy az életerőnkkel mit kezdtünk az életünkbe, illetve hogy milyen cselekedetet hajtottunk végre az életünkbe, ezektől függ az, hogy a újraszületésünk hogyan és miként fog megtörténni. Természetszerűleg, hogy a jóga, illetve általában a védikus tanítások arra törekszenek, hogy ezekbe vigyünk be egy tudatosságot, hogy ezeket megismerjük már az életünkbe, hogy megismerjük, ráébredjünk a létszomjra, hogy szomjúhozzuk a létesülést, holott hát végül is szenvedések sokaságát idézzük ebből elő, valamint, hogy az életerőnkkel valamit kezdenünk kell, hogy ebbe a tudatosságot be kell vinnünk, ugye, és harmadrészt pedig, hogy a cselekedeteinknek a következménye ne az legyen, hogy egy csomó hát tartozásunk van tulajdonképpen, mert olyanokat cselekedtünk, aminek a következményeit majd valamikor el kell viselnünk, és ez szükségszerűen vonja maga után, hogy újabb és újabb létformába kell belemennünk ahhoz, hogy ezeket a következményeket el tudjuk szenvedni. Tehát ebben a háromba gondolták a jógik és általában a hinduk, hogy bele kell vinni a tudatosságot, vagyis tudatossá kell tenni, meg kell ismerni ezt a létszomjat, meg kell ismerni az életerőt, és a cselekedeteket pedig hát értelemszerűen ugye, a nem cselekvő cselekvés irányába kell lépni annak, aki szeretné felszámolni ezt az újraszületések láncolatát, az újraszületések sorozatát. Na most igazából véve erről szól a jóga, ugye tudjuk, hogy nagyon, nagyon messze vezetne, most mindenfelé elindulhatnánk ebből, hogy ez hogy történik, meg mi ez, ugye csak egy kis kitörő mondjuk a jivával kapcsolatban, hogy a jiva, az életerő, ugye az gyakorlatilag a hindu rendszer, a számkia az úgy vezeti le, hogy az tulajdonképpen a prákriti, az anyagi világ az, ami a mi életerőnk tulajdonképpen. És fokozatosan e fölötti kontrollt elvesztve az anyagi világ dominanciája alakul ki, egyre kisebb lesz a purusa befolyása a prákritén, most idézőjelben, tehát az ember befolyása a természeten, a tudat befolyása a testen, stb. Stb. És ezáltal kvázi, ez az életerő, mint egy kifolyik a kezünkből, és kvázi, minthogyha egy természetté válna, minthogyha külvilággá válna, és elvész az a fajta kontroll, amit igényelne akkor, hogyha ezt az erőt vissza akarnánk vinni az eredetbe.
Tehát igazából véve ez az életerő, ez egyfajta megszökött erők sokasága, megszökött erőről beszélhetünk, amelyet, hogyha visszavinnénk a kontrollált eredetbe, akkor igazából véve ott a sakta-sakti viszony derülne ki, tehát van az erő és van az erő feletti uralom, aki az erő felett uralkodik, ugye ez a Számkhyának, illetve a Védantának a fő tanítása. Magyarul, tehát igazából az életerő felett lehet uralkodni, de hát semmiképpen nem a hétköznapoknak a feladata ez, hogy úgy mondjam, hanem hát a jógiké, meg a szellemi embereké, a spirituális utoljárók, azok, akik az életerőnek a tudatosítását, kontrollját törekszenek megvalósítani. Vagy például egy másik analógia mondjuk a karmára, hogy a karma is minden cselekedetünknek a következménye, az elraktározódik a tudatunk mélyén, ugye a szamszkára síkján, és lényegében onnan jelenik meg, amikor megteremtődnek a feltételei ennek. Na most, ha mi az életünk során mindenféle cselekedetekkel egy csomó következményt halmozunk magunkban fel, akkor ezek a következmények, ezek arra fognak törekedni, hogy egy olyan helyzet jöjjön létre, amikor meg tudják élni azokat a következményeket, amik ott fönn vannak raktározódva. Tehát amikor a halál után elveszítjük a kontrollt a tudati mozgások felett, akkor ez a karma halmaz, ez a felhalmozódott következmény, ez abba az irányba vezérli az életerőt, hogy meg tudja élni azt, amit az életébe elkövetett, annak a következményét. Tehát amikor nincs majd tudati kontroll felette, ezek fölött az erők felett, akkor majd ezek az erők abba az irányba fogják vinni az életerőt, hogy megszülestve be tudjanak teljesedni, tehát magyarul, amit elkövettünk ebbe az életünkbe, azt a következő életünkbe le fogjuk aratni, annak a gyümölcsét, vagy visszamenve most annak a gyümölcsét aratjuk le, amit a korábbi életünkben elkövettünk, és ez így láncszerűen így megy, mindaddig, amíg el nem érünk egy olyan sikra, egy olyan szintre, ahol nem termelünk okokozati karma csírákat. Ugye hát ezt, ha valaki emlékszik a Patanjalinak a 1/22-es szútrájára, akkor ott egyértelműen visszaemlékezhetünk rajta, hogy ki az a purusa, vagy illetve ki az az Isvara, az Isten. Isvara az a purusa, az az ember, akinekben nincsenek ilyen következmények, akikben nincsen okozati hatásból maradó következmény, az az Isvara, az az Isten. Tehát persze, hiszen akkor nincs kényszerítve arra, hogy újra szülessen, hogyha nincsenek karmikus maradványok, ha nincsenek olyan következmények, amelyek meg akarják szülni azt az állapotot, hogy ők beteljesülhessenek, beteljesedhessenek. És ezért aztán, amikor a halál után a tudatosság ezek fölött, az erők fölött megszűnik, ugye az a relatíve tudatosság, amit az én tudat összefogja ezeket valamennyire, tehát ez megszűnik, akkor nyilván ezek átveszik ott az irányítást, és abba az irányba megy az életerő, hogy be tudjanak teljesülni azok a karmikus következmények, amelyeket ebbe az életünkbe magunknak összegyűjtöttünk. Nyilvánvaló már ebből is következik, hogy mi a jógi feladata. Hát nyilván az a jógi feladata az, hogy a létszomj, a trösnát, azt megszüntesse, hogy egyáltalán átlássa, mi a létezés, hogy világossá tegye önmaga számára, hogy ez a létszomj, ez hogyan hajtja az életerőt, hogyan viszi az életerőt előre. És lássa azt, hogy a létezés az alapjaiban véve pont ezért a kiszolgáltatott örvénylésért, ez tulajdonképpen alapja a szenvedés, és egyáltalán nem arra méltó, hogy vágyjunk rá, hanem éppen arra méltó, hogy ezt visszavigyük valami kezdeti boldog helyzetbe, egy olyan helyzetbe, ahol ezek a szenvedések megszűnnek. Továbbá
látni kell, és a jógik értelemszerűen törekednek is arra, hogy a dzsívát, tehát az életerőt tudatosítsák az előbb említett formába, és törekednek természetesen arra, hogy csak olyan tetteket hajtsanak végre ebbe az életükbe, meg hát jó, ha mi is mindenki törekszik arra, hogy olyan tettet hajtson végre ebbe az életébe, aminek a következménye nem szenvedésteli, ami nem avval jár, hogy akkor az generálja a következő életnek a következő életbe való újraszületést. Nos, a hindu rendszer ennek megfelelően ugye erre épül fel a jóga, a védantá és minden más olyan hindu tanítás, amely ezt veszi alapul. Tehát ez a lényege tulajdonképpen a védikus tanításoknak. És akkor ezt különböző irányzatok más és más formába törekszenek megvalósítani. Buddha természetszerűleg átveszi ezt a hagyományt, átveszi azt, hogy tulajdonképpen három oka van az újraszületésünknek, de másképpen, mint a hindu rendszer. Másképpen több szempontból. Először nézzük az első szempontot, ami azért érdekes, ugye, mert valójában Buddha újrafogalmazza a létforgatagnak, tehát a születés-halál, születés-halál, születés-halál létforgatagának az esemény sorozatát, és azt mondja, hogy valójában ezeknek a hajtó ereje, tehát ami generálja ezt bennünk, ami ezt az újraszületések sorozatát, ez nem más, mint a rága, moha, dvésa. Tehát nem a Trishna Jiva Karma, mint a hinduk tanították, hanem a rága, moha, dvésa. Ez azt jelenti, hogy valójában három olyan lelki vagy érzelmi attitűdöt rögzít mozgató erőként, amelyek most itt működnek bennünk, amelyek tulajdonképpen a szenvedéseinket okozzák, és amelyek az újraszületésünket is okozzák, és ez a rága, moha, dvésa. Nagyon egyszerűen úgy lehetne fogalmazni, hogy a vágy, a gyűlölet és a tompaság hármassága. Ugye a vágy, ami ha látjuk a létforgatag kerekét, a bhava csakrát, akkor ott középen az a három állat, a vörös kakas, ugye a vörös kakas, a zöld kígyó, meg a fekete disznó, ez a három, ugye a fekete disznó a tompaságnak, a tudatlanságnak, a érdektelenségnek, lustaságnak, lomhaságnak, meg egyéb ilyen érzelmi attitűdnek a kifejeződése, valamint a gyűlölet, illetve a vágy, tehát vágy, gyűlölet, tompaság, ez az a három, ami hajtja a létkereket. Na most itt ennek két irányba gondolhatjuk ezt végig, hiszen nagyon fontos, hogy ezeket a hajtóerőket, ezeket tetten tudjuk érni magunkba valahol, tehát hogy legyen vele egy közvetlen kapcsolatunk, mert akkor tudunk valamit kezdeni vele, akkor érdemes beszélni egyáltalán a reinkarnációról, hogyha megvan a kulcs, hogy mit tudunk avval kezdeni, mert úgy egyébként esetlegesen nem érdemes vele foglalkozni, mert akkor nem lenne külön, mint a lineális időszemléletbe zajló megsemmisülés, halál. De itt viszont nem ez a helyzet, mert hiszen első pillanatban láthatjuk, hogy a vágy, a gyűlölet, tompaság hármas hajtó erejét, ezt mi magunkba fel tudjuk fedni. Tehát észre tudjuk venni, le tudjuk fülelni magunkba, ahogy az érzelmek sokasága között, ugye kinek persze a vágy erősebb, kinek a gyűlölet erősebb, kinek a tompaság erősebb, más és más típusú személyiségek vagyunk, de általánosságban mondhatjuk, hogy ez a három mindannyiunkban megvan, mégpedig úgy van mindannyiunkban meg, hogy ez befolyásolja az életünket. Ez visz a különböző világokba, ettől kerülünk alacsonyabb rangú vagy magasabb rangú világba. Itt érdemes, akit érdekel részletesen, az belenézni
létforgatag a Bava Csakráról szóló előadásban valamelyik korábbi alkalommal volt erről szó. A lényeg az tehát, hogy ezt tetten tudjuk érni magunkba, tehát meg tudjuk ezeket figyelni, sőt meg tudjuk semmisíteni ezeket magunkba, hiszen most anélkül, hogy túlságosan belemennénk ebbe, a belátás gyakorlás arról szól, hogy egy befelé figyeléssel észrevegyük magunkba azokat az érzelmeket, amelyek munkálkodnak bennünk, és amelyek a rága, dvésa, rága, moha, dvésa valamelyikébe tartoznak, tehát ez a három állat kergeti egymást ott középen, egyik a másik farkát el akarja kapni, kavarognak, keveregnek, futkároznak, bennünk is ugyanígy futkározik a vágy, a gyűlölet és a tompaság, néha tompák vagyunk, néha gyűlölködünk, néha félünk, meg vágyunk, meg mindent csinálunk. Tehát ezek az elemek azok, amik bennünk, amelyek a halál után, majd látni fogjuk, hogy miként, a halál után átveszik a működést tulajdonképpen. Ezek a megmaradt elemek veszik át a működést, hiszen ott nincs tudat, nincs tudatosság. Mert mi történik igazából a halál pillanatában? Ugye miből áll a személyiség? Áll formalátásból, érzelmekből, gondolatokból, indítékból és tudatosságból. Majd mindjárt lesz erről részletesebben szó, de elsőre mondhatjuk, hogy a halál pillanatában megszűnik a tudatosság, az én tudatunk megszűnik, összeomlik, megszűnik, ez a halál maga, és nem sokára rá, egy rövid időn belül, egy napon belül, körülbelül, vagy egy óra és egy másfél nap közötti idő, attól függ, hogy ki milyen tudattal hal meg, megszűnik a formalátás is, tehát magyarul összeomlik a világ, mint tapasztalási lehetőség. Tehát megszűnik a tudat, én tudat, és megszűnik a világ, mint tapasztalási lehetőség, tehát a két szélső összetevője a tudatunknak, az megszűnik, tulajdonképpen semmivé foszlik, a három középső viszont megmarad. Mi ez a három? Az érzelmek, a gondolatok és az indítékok. De mivel nincs én, aki érezzen, gondoljon és indítékai legyenek, ezért ezek elkezdenek áramlani gazdátlanul, nincs világ se, amiben ezek valahogy működhetnének, tehát se világ, se én, ezek elkezdenek áramlani gazdátlanul, és értelemszerűen aszerint áramlanak, hogy ez a rága, dvésa, moha és dvésa milyen erővel van jelen. Tehát nagyon egyszerűen mondva, milyen sok gyűlölet van bennünk, vagy milyen sok félelem, vagy milyen sok tompaság, aszerint, hogy milyen sok van bennünk, aszerint gyorsabban vagy lassabban áramlanak, és keresik azt az új formát, amiben újra összeállva ez a három tudati tényező, újra összeállva én tudatra ébred, és amikor én tudatra ébred, akkor megjelenik a forma is, és újra megvan az az ötösség, ami kiteszi a tudatot magát, ugye a szkandhák tanáról van szó. Tehát valójában ezt a hármat kell nekünk figyelembe venni, mert azt már megbeszéltük, hogy az én az illúzió, nem valóság, mert hiszen szétesik, nincs nem önmagában valós dolgokból áll. A forma is, az sem valóság, ezt is éppen a múlt alkalom akkor egyikén beszéltük meg. Tehát valójában ezek, amikor összeomlanak a halálba, akkor megmarad az a három, amit az életünk során kitermeltünk, a vágy, gyűlölet, tompaság hármassága, de, és ez az igazán izgalmas, a másik aspektus, amit itt most behozok, hogy nem csak úgy értelmezhetjük ezt, hogy a vágy, gyűlölet, tompaság, hanem úgy is értelmezhetjük, mint érzés, gondolat, indíték. Vagyis úgy is értelmezhetjük, hogy a tudatunk jelen működéséből a formát és az én tudatot
kivonva, ezeket most levonjuk, akkor ott marad az a három funkció, az érzésünk, a gondolkodásunk és a akaratunk, vagy indítékok, amelyek a halál után is tovább fognak menni. Bizonyos értelemben mondhatjuk, hogy a halál után is érzünk, csak nincs, aki érezzen, tehát ez az érzés, ez alanymentesen zajlik, tehát nincs, aki érezze, de van érzés, rezidúm, maradjunk ebbe, hogy maradvány, érzés maradvány, van gondolat maradvány, és van indíték maradvány, és ez a három tulajdonképpen megfelel annak, amit a hinduk tanítottak a Trishna, a Jiva és a Karma hármasságába. Nagyjából azt mondhatjuk, hogy ha most párba szeretnénk rendezni, akkor azt mondanám, hogy a Jiva az a akarat, a karma, vagy mondjuk a karma az akarat, a trösna az a létszomj, és a dzsíva az pedig a gondolkodásunk, mert hiszen a gondolkodásunk a központi eleme a tudatunknak, akárhogy is nézzük, tehát leginkább az generálja a folyamatokat a tudaton belül. Tehát egy a lényeg, hogy kétféle szempontból is megközelíthetjük tehát a halál pillanatába beálló jelenséget. Egyfelől, hogy az érzetek, gondolatok, indítékok, amelyek az életünk során felhalmozódtak, azok hirtelen kontroll nélkül maradtak, és elindulnak egy úton, egy köztes létben, ahogy a buddhisták ezt nevezik, elindulnak a köztes létben, és egy új test felé haladnak, hiszen belezuhannak egy rendkívül szubtilis üresség állapotba, és kiépítenek maguknak egy új formai világot, kiépítenek maguknak egy új ént, egy új egót, gyakorlatilag felépítenek magukba egy új világot, egy új formát, ebből a üresség állapot, mivel ezt az üresség állapotot nem tudják magukénak átélni, hiszen az életben ezzel nem találkoztak, csak formával találkoztak, csak egóval találkoztak, ezért ezt nem tudják, ezt az ürességet, ezt a fény állapotot átélni, elindulnak kvázi idézőjelbe keresni a formát, és egyre durvább és durvább és durvább állapotokba menve előbb-utóbb megtalálják maguknak azt a testetöltési lehetőséget, amit a gondolataik, az érzelmeik és az akaratuk generál. Tehát kétféle szempontból nézhetjük. Egyrészt a gyakorlás, a reinkarnációnak, az, hogy újra születünk, ez sok modern ember számára nyilván ez egy jó dolog, mert akkor most nem kell foglalkozni semmivel, mert úgyis újra születünk. Hát a buddhisták ezzel nem így vannak, a buddhisták tudják, hogy ezt előbb-utóbb meg kell állítani, ezt a fékevesztett körforgást. A buddhisták tudják, hogy ez végül is, mert látják a dolgok és jelenségek mögötti szenvedés halmazt, ezért arra törekednek, hogy ezt valahogy megoldják, ezt a végtelen örvénylést, és ezt két úton tehetik meg. Egyfelől megtehetik úgy, hogy a rága, moha, dvésa, tehát a gyűlölet, a vágy és a tompaság minden csíráját kiírtják magukból, de itt ne valami olyasmire gondoljunk, hogy akkor most kard ki kard, és akkor ezt megszüntetjük, hanem a felismerés által, tehát a vipasszaná, a belátás által, hogy lássuk, hogy ezek sem valóságok. Tehát el kellene jutni odáig, hogy nem csak az én nem valóság, nem csak a formai világ nem rendelkezik önmagába valóságossággal, hanem tulajdonképpen ezek a köztes folyamatok sem igazán valóságok. De ehhez el kell jutni, ehhez befele kell fordulni, ehhez le kell csillapodni, észre kell venni magunkba ezeket a folyamatokat, látni kell az érzelmek sokaságát, ezeket le kell csillapítani, rá kell kérdezni, milyen színű, milyen formájú, honnan jön, honnan megy. És kiderül, hogy sem a gyűlölet, sem a vágy, sem érzékiség, vagy bármilyen más érzelem, amelyik a tudatot kitölti, ezek sem valóságok, tehát ez egy tapasztalás.
Ez egy buddhista tapasztalás, belátásra épülő buddhista tapasztalás, és minél inkább ezt belátja az ember, annál nagyobb esélye van arra, hogy a halálban megjelenő fényállapotot azt felismerje, mint fénytest, mint a lényének a fénytesti hordozóját, és ezt átélve tulajdonképpen a megvilágosodást elérje, vagy a megszabadulást elérje, vagy tulajdonképpen úgy is mondhatjuk, hogy a boldogság fényébe való felolvadás, feloldódás, így is mondhatjuk akár. Na de ezt csak akkor tudja megcsinálni, hogyha már ebbe az életbe találkozott ebben a jelenséggel, mert hogyha ebben az életben nem találkozott ebben, akkor fél tőle, akkor menekül tőle, akkor nem fogja magáénak felismerni, hanem éppen, hogy menekül előle. És hát ezért van az, hogy a buddhisták a belátás gyakorlással szeretnék a vágy, a gyűlölet és a tompaság hármasságát megismerni, belátni ezeknek a valódi természetét, belátni, hogy ezek is üresség természetűek, hogy nem, hogy egy például, ugye mindig példaként hozom azt, hogy mondjuk amikor gyűlölködünk, vagy félünk, ugye most főleg mindentől lehet félni a COVID-betegségtől kezdve, a nem tudom én, mindenen keresztül, inflációtól kezdve, a minden szorítja, nyomja, összenyomja egyike a másikát, mondja József Attila, tehát most lehet bőven félni, de mi a félelem? Mi a félelem? Hogy támad bennünk félelem, akár ezekkel kapcsolatban? Hogyan jön elő a félelem? Mi az a félelem? És hogyha elkezdjük vizsgálni a félelmet, akkor kiderül, hogy az egy dolog, hogy ezek generálják külső, objektív, érzékszervi, tapasztalásbeli dolgok, generálják ezt a... Na de a félelem az akkor is egy olyan tudati folyamat, ami egy fékevesztett, nem kontrollált, nem ellenőrzött, nem felismert, nem belátott lelki folyamat, amit meg lehet szüntetni, ami nem kell, hogy legyen. Ami nem szükségszerű, hogy legyen. Ilyen a félelem, a gyűlölet, a vágy, és az összes többi irigység, és a féltékenység, és a többi, és ez mind olyan tudati kontroll nélküli mozgás, ami, hogyha majd a halál pillanatában én tudat nélkül marad, azonnal elindul a saját pályáján, megy egy ilyen, mondjuk úgy, egy ösztönszerű pályán, egy ilyen akarattól független, teljesen spontán pályán, és belelép az ürességbe, és ezt nem ismeri fel, és nem tudja mi az, és fél tőle, és menekül előle, és akkor mindjárt meglátjuk, milyen jelenségek vannak a bárdóba, és akkor megjelennek a különböző jelenségek, képzelődések, látomások, haragvó istenségek, békés istenségek, különböző életbe látott és felhalmozódott képek, sokasága, bonyolultul, összetetten, kiismerhetetlenül félünk tőlük, vonzanak, ahogy az életbe is a dolgoktól féltünk és vonzódtunk, ugyanúgy ott is félünk, vonzódunk, még nem egy alkalommal meglátunk egy szeretkező párt, felébred a bennünk a szeretkezés gyönyöre, és megtestesülünk ebbe a találkozásba, és megszületünk, mint egy ember, és öntudatra ébredünk, és elfelejtjük azt, hogy mit éltünk át az előző életünkbe, hanem kiépül egy új élet, egy új test, egy új tudat, egy én tudat, és megyünk tovább újra körbe, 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 mindig újra és újra. Ha visszaemlékszünk rá, akkor Buddha a megvilágosodásakor azt ismerte fel, megvilágosodásakor felismerte az összes korábbi testetöltését. Az összes korábbi testetöltését, hogy miken ment keresztül, milyen állapotokon, állati létformákba, volt uralkodó, volt koldus, mindenféle lény volt, és hát nyilván ezek a tapasztalások összegződtek a megvilágosodásakor, és mi is valahogy így vagyunk, mert már nem emlékszünk arra, hogy előző életünkben mik voltunk, de ha egy kicsit mélyebbre ásunk önmagunkba, akkor felfedezhetünk olyan,
olyan hajtóerőket, olyan déjà vu élményeket, meg olyan dolgokat, amelyek arra utalhatnak, hogy minthogyha már ez úgy lezajlott volna, minthogyha már léteztünk volna, minthogyha már sokszor átmentünk volna, és hát abban a pillanatban, hogy képesek vagyunk a rága, moha, dvésa hajtóerőit csökkenteni, illetve felszámolni, abban a pillanatban mi is ráébredhetünk arra, hogy bizony hány testen keresztül, hány létállapoton keresztül jutottunk el ebbe az állapotunkba, ahol esetleges a felismerés megtörténhet. És a Buddhának a másik meglátása a megvilágosodáskor az volt, nem csak az, hogy ő milyen létállapotokon megy át, hanem belátta, hogy minden lény hömpölyög ezekbe a testetöltésekbe, egyikből megy a másikba, egyik után a másik, egyik után másik, tehetetlenül, kiszolgáltatottan, szenvedéseknek alávetve áramlik újra és újra és újra egyik testből a másikba. És hát nyilván ezt úgy a felszínesek, akik úgy hallanak a modern agyukkal a reinkarnációról, azok úgy ítélik meg, hogy jaj, de jó, mert akkor újra születünk, és akkor majd újra lehet bulizni, meg minden. Na de ha valaki már mélyebben látja azokat a szenvedéseket, amelyek a testi létezéshez kapcsolódnak, és általában az emberi létezéshez kapcsolódnak, az a 10 féle szenvedés, ugye, mert ez is korábban volt szó róla, a 10 féle szenvedést felismerik, látják, azok bizony, és tudják, hogy milyen megszabadult állapotba létezni, valahol ez is hozzátartozik, hogy milyen az üresség állapotába, akár egy meditatív, mély meditatív állapotba létezni, hogy ez egy milyen felszabadító, boldog állapot, egy szabad, mindentől független, szabad, boldog állapot. Tehát ha valaki megízlelik ennek a szabadságát, bizony azok azonnal törekedni fognak arra, hogy a rága, dvésa és a moha hármasságát megszüntetve elérjék a üresség átélésének, vagy a fény átélésének a képességét, hogy abban meg tudjanak maradni. Mert ugye egyébként az ember nem tud megmaradni. 5 percig se tud megmaradni, nemhogy egy üresség állapotba. Tessék kipróbálni, valaki leül gyakorolni egy fél órára, és mindenféle baja meg nyűve lesz, mert már éhes, meg szomjas, meg menni kell, meg jönni kell, mert jár az agy, meg érzelmek jönnek, meg indítékok, meg ezt kéne csinálni, meg ez, stb. Hát hol van ez az üresség? Ez mind az ürességbe kavargó dolog, ami kavarog benne az ürességbe, és mi ezt éljük át nap mint nap, ahelyett, hogy az ürességet választanánk. És ezért van az egyébként, hogy a tibeti szerzetesek az életük utolsó fázisában tulajdonképpen mindig sunyata meditációkat végeznek, üresség meditációkat végeznek, hogy átélhessék a elmúlásban megjelenő üresség fényét, hogy magukénak érez, hogy kiderüljön, hogy ők maguk azok, hogy mi magunk vagyunk ez az üresség lény, ez a végtelen fény és végtelen boldogság. Ilyen szempontból tehát, amikor azt mondja például Buddha Dikha Nikájában, ugye a utolsó életének az utolsó tanításaként, azt mondja, hogy legyetek ánanda önmagatok fényei. Önmagatok fényei. Hogy úgy is mondhatnám, hogy legyetek önmagatokban fény. Vagy ugye, hogy ahogy, tehát sokféleképpen meg lehet közelíteni, de lényeg az, hogy az önmagatok fényei, az a saját belső fény, legyünk a saját belső fényünk, és ne a felszínes, a világhoz kapcsolt tudatfolyamatok sokaságát hagyjuk magunkba örvényleni, hanem legyünk a saját fényünk, és ennek eredményeképpen. És hozzáteszi egyébként, hogy a menedéket lejjétek fel önmagatokban, mindenféle idegen menedék nélkül. És ez a menedék, önmagunkban a menedék, ez a belső fény. De ezt a fényt mondhatjuk úgy, hogy üresség, mondhatjuk úgy, hogy fény, hiszen
amikor ürességgyakorlatokat végzünk, akkor sorba kiderülhet, hogy a rupa az üresség, a vedana az üres, a szamsznya az üres, a szamszkára üres, és a vizsnyána is üres. Tehát valójában a mi igazi lényünk az üresség, csak nem akarunk tudni róla. Nem magunkba keressük a megoldást, és ezért nem is találkozunk ebben. De ha valaki valamit tenni akar a halállal szembe, akkor bizony szükségszerű, hogy szembenézzen önmagával, és ezt a menedéket saját magába lejje fel. Na most tehát nagyon leegyszerűsítve ezt a bizonyos értelemben titkos tanítást, mert ez valamilyen értelemben titkos tanításként kezelték mindig, de ma már nem ott dől el, hogy mi a titkos tanítás, hogy titkos, nem titkos, ma már ott dől el, hogy úgysem érti, akinek nem inge, az nem veszi magára, meg úgyse csinálja, meg legfeljebb gondolkodik róla, de az már hasznos is tud akár lenni. Tehát ezt a tanítást a legmagasabb szintre értelemszerűen a Vajrayana vitte, a tibeti buddhizmusban jelennek meg tulajdonképpen a Bardotosgról a köztes lét könyvei, és ezek a köztes létkönyvek tulajdonképpen erről szólnak, ez a végül is a lényegük, hogy hát leírják nagyjából, hogy hogyan is zajlik ez a vándorlás a köztes létbe. Eleve ugye tisztázzuk, hogy hatféle köztes lét van, mint azt a Bhavacsakra középső hat létállapotából látjuk. Ebből három a halál után, és három a születés után, tehát mindig köztes létben vagyunk. Most is köztes létben vagyunk, nincs semmi állandóság. Állandóan köztes létben tartózkodunk, csak ezek a köztes létek minőségileg mások és mások. A halál utáni három köztes lét az abban különbözik egymástól, hogy az első, az a halál utáni első köztes lét, az még fényszerű, nagyon szubtilis, nagyon képlékeny, nagyon világos, ott összefolynak még a dolgok. Aztán fokozatosan egyre sűrűbb, egyre anyagszerűbb, egyre durvább jelenségek bukkannak fel, egyre jobban kirajzolódnak képek, látomások, egyre konkrétabbá válnak, egyre, még nem anyagiak, de már majdnem, egészen addig, míg a születésnél ezek konkrét anyagivá válnak, megjelennek, mint forma, de tudjuk, hogy a forma végső természete az üresség. Tehát köztes létekről beszélünk. Köztes lét van az életünkben is, három ilyen köztes lét van, és köztes lét van a halálunk után is. A köztes létek a tibeti ujgur szövegek voltak egyébként a legmélyebbek ilyen szempontból. Nagyon sajnálatos, hogy ezek jobbára már ugye végül is a múlté abban az értelemben, hogy az ujgur hagyomány már nem őrzi a buddhizmust. A szövegek megmaradtak, azokból sokat le is fordítottak, vagy hozzá lehet jutni. Lényeg az, hogy ezek a szövegek őrizték meg azt, hogy történik a köztes létbeni, illetve a halál pillanatába beálló állapot, és hogy hogyan zajlanak tovább a dolgok. És ezek pontosan leírják a részben azt is, hogy milyen a megvalósító módszer, tehát hogyan lehet megvalósítani a fény állapotát, és megakadályozni a tovább áramlást, az újraszületés áramlását. De többek közt azt is elmondja, hogy hogyan is lehet felismerni, mert még a halál utáni köztes létben is el lehet érni a megvilágosodást, hogyha egy beavatott mester vezeti az elhunytat, és utasításokat ad neki. Miről szólnak ezek az utasítások? Ismert fel, hogy illúzió, ismert fel, hogy látomás, ismert fel, hogy ott a köztes létben a halál után felbukkanó jelenségek azok nem mások, mint az elszabadult tudatfolyamatoknak a termékei. Ismert fel, hogy ezek nem valóságok, mert ha ott fölismered, ott is megszabadulhatsz azoktól a újra testesítő erőktől, amelyek kényszerítenek most, hogy egy új testbe térj. Aval kezdődik egyébként, csak röviden, pár szóval, nem belemenve a részletekbe, mert hát igazából ott van a,
az igazi, hogy is mondjam, csak titok, most idézőjelben, de az se titok, csak ott vannak az igazán mély dolgok a Bárdotodolnak, a köztes létkönyveinek, köztes léttanításainak a folyamata, hogy hogyan is zajlik, mik jelennek meg, mikor jelennek meg, milyen formában jelennek meg, stb. Stb. Röviden mégis azt lehetne mondani, hogy amikor megöregszünk, ott három dologtól függ a halálnak a minősége. Egyrészt az életünkbe elkövetett cselekedetek, másrészt a halálunk előtti három hónapba elkövetett dolgok, hogy ott mennyire vagyunk készen, mennyire vagyunk éberek, és mennyire törekszünk az éberségünk megszerzésébe, illetve a harmadik pedig, hogy a halál pillanatában mennyire vagyunk éberek, pengék. Hogy ott mennyire tudjuk igazából véve a folyamatról, hogy mi zajlik, és hogy hogy zajlik, mennyire vagyunk tudatosak, mennyire tudunk a tudatosságba átszállni, most egy rossz kifejezéssel, de mégis ez a helyzet, hogy tudatossá válni ott abba a folyamatba. És hát nyilvánvaló, mondanom sem kell, hogy minél egoisztikusabban éltünk, minél inkább az egóra építettük az életünket, annál fájdalmasabb a halál. Ez természetes, hiszen ott el kell búcsúznunk az egónktól, ott gyakorlatilag megszűnik az ego, mint olyan, szétesik, darabokra esik, ha úgy tetszik, részekből állt korábban, ezekre a részekre esik át, és hát nem véletlenül mondja például Jézus Krisztus, hogy halál, hol a te fullánkod, hát nincs már én, nincs senki, akit el tudnál ragadni. Egy éntelen állapotba érkezve a halál pillanatába, ott nincs félelem, nincs igazán mit elragadjon a halál, de hát nyilván kevesen vagyunk úgy, kevesen vannak, akik így érkeznek a halál kapujába. Legtöbbet váratlanul elragad, mert nem készültek rá, életükbe sose gondoltak arra, hogy majd meg fognak halni, pedig megfognak, pedig gondolhattak volna. Nem igazán foglalkoznak avval, hogy mi a halál, nem igazán próbálták a tudatosságot megtalálni, ezért értelemszerűen a halál az fájdalmas, rendkívül agónia, ami nagy szenvedést kell olyankor elszenvedni a halál pillanatába. De lényeg az, hogy először a tudat összeomlik, az én tudat eltűnik, de akkor még a testhez kapcsoltan. Tehát ezért azt mondják a köztes létkönyvek, hogy ott még ott időzik a halál a test közelébe. Ugye egy másfél napig körülbelül. Ilyenkor még lehet vele beszélni, lehet nem úgy, mint egy élővel, hanem hát lehet neki, el lehet tőle búcsúzni, lehet segíteni abba, hogy elszakadjon a testtől, lehet segíteni abba, hogy felismerje, hogy ez egy szükségszerű állapot, hogy ne ragaszkodjon, ne szenvedjen, ne akarjon visszatérni, mert mindenhol vissza akar térni a testbe, hogy ne akarjon visszatérni, mert ez már nem járható út, hanem próbálja azt a fényt megcélozni, azt maga elé helyezni és azt átélni. Tehát lehet vele kommunikálni egészen a második halálig, az ontológiai halálig, amikor viszont a világ is összeomlik, vagyis a rúpáról is kiderül, hogy csúnyatá, és akkor viszont felfénylik a nagy fény, felfénylik a nagy bölcsesség állapota, amikor a beavatott, aki már az életében megtapasztalta az ürességet, az úgy ismeri fel ezt a nagy fényt, mint a rég nem látott anyját a gyerek, vagy mint a szülő a rég nem látott gyermekét, és örömmel összekapcsolódik vele, örömmel átéli önmagaként ezt a fényt, de ha nem, már pedig általában ugye a tudatosság hiánya miatt ez nem történik meg, akkor bizony ez a fény, ez félelmetes, ez az üresség, ez félelmetes. Ugyanúgy, mintha lecsuknánk a érzékszerveinket mondjuk 10 percre, és félelmetes lenne az az űr, ami ott támadna, ugyanúgy ez is félelmetessé válik, és menekülünk tőle, menekülünk előle, és akkor feltűnnek haragvó istenségek, akik sötét, félelmetes, üzd meg, fogd meg, kapd el, vágd el, őrd utol, félelmetes hangok támadnak, üldözik a köztes létben elhunyt tudatmaradványokat,
és segítő istenek jelennek meg, amelyek támogatják, világosság, fény, vonzó jelenségek. A vonzó jelenségek és a taszítóak váltakoznak, és mindenféle dolgok előjönnek, amikbe az életből átszüremlettek a karma révén, és az elhunyt az nem ismer magára, nem látja a jelenségek lényét, ezek egyre durvábbak, ezek a jelenségek egyre megfoghatóbbak, egyre inkább felismerhetőek, állatok jelennek meg, tópart, házak, létformák, különböző jelenségek. És akkor ugye a köztes létkönyvei mondják, hogy jaj, vigyázz, oda ne menj, mert ott szenvedés vár rád, ott is vigyázz, oda se menj, mert ott születsz meg, akkor sok szenvedés vár rád. Tehát meg kell találni azt a születési formát, meg kell, hogy találja azt a születési formát, ami hozzávaló, ami a korábbi tettei alapján megérdemel, és egészen addig vándorol a köztes létben, míg fel nem bukkan egy olyan jelenség, ami hozzátartozó, ami hozzátartozik, és ott megszületik, és ott megfogan, és meglát egy szeretkező párt, és a szeretkező pár gyümölcseként ott meg fog születni, és egy új életet kezd. Nos, hát a köztes létek hozzáférhetőek már magyar fordításban is jócskán. Ezeket érdemes tanulmányozni, érdemes ezeket időnként olvasgatni. Nagyon sokat tud segíteni egy mester a tanítványának, vagy akár viszont egy tanítvány a mesternek, hiszen útmutatásokat tud adni, de csak akkor, hogyha köztük volt korábban, még az életben volt egy komoly szellemi kapcsolat, abban az esetben akár még a köztes létben is, a halál utáni köztes létben is felébredhet a megvilágosodás élménye, ráébredhet az ember, hogy az ott minden illúzió, semmi nem valóság, minden ugyanúgy illúzió, mint ebben a világban, csak könnyebben felismerhető, hogy illúzió, mivel azok a jelenségek végül is messze nem olyan durvák, nem olyan fizikaiak, mint ami a világi életünk során. Nyilván a fájdalmat az okozza, és hát ezt már többször volt alkalmam megtapasztalni a szüleim halálánál is, meg más esetben is, amikor halott mellett voltam, lehettem, hogy nyilván az elemek azok egymásba enyésznek, a földelem az a vízelembe enyészik, a vízelem belezuhan a levegő, a tűzelembe, a tűzelem belezuhan a levegőelembe, a levegőelem az éterelembe, az éterelem a tudat magcseppelembe, a magcseppelem az összegyűlik a szív közepén egy fehér magcseppként, meg vörös magcseppként, és akkor ezek majd újra egyesülnek. Tehát végül is egy rendkívül fájdalmas, nagyon sok jellel együtt járó, itt most nincs alkalmunk végignézni, hogy amikor a szín a hangba enyészik, akkor a szem az fokozatosan, a látás az elgyengül és nem lát színt, aztán a hang a szaglásba, az orra szagot nem érzi, az íz az érzékelésbe, a nyelv nem érez ízeket. Tehát sorba-sorba egymásnak enyésznek azok az elemek, amikből a test épül. Nyilván, ha a föld a vízbe enyésik, akkor nehéz már a fejet felemelni, és akkor a fizikai stabilitás megszűnik, akkor már csak fekszik a halott, vagy a halálba éppen átmenő. Szóval megvannak ennek a jelei, amire nyilván most nem tudunk átmenni, végigmenni, és megvannak annak is, hogy lehet azt a módszert elsajátítani, amelyben az a tudatosság felébred, amely ezt az egész folyamatot tudatosan képes átélni, és hát ez lenne a cél. Igazából a halál nyilván más és más formában jelentkezik az embereknek. Van, akinek félelmetes, mert nem tud róla semmit, és gyakorlatilag ezeket az embereket fel lehet arra használni, hogy meneküljenek a halál elől. De talán sokan emlékeznek a Katha Upanishadban elhangzottakra, hogy minél jobban menekülünk a halál elől, annál inkább a hálójába hullunk. Nem lehet a halál elől elmenekülni, nem is kell. Nem is olyan értelemben nem is kell, hogy nem kell értelmetlenül félni, menekülni, hanem éppen azt kell, hogy tudatossá tegyük, hogy végig gondoljuk, mert olyan, hogy halál, olyan nincs. Olyan van, hogy az élet hiánya, de olyan, hogy halál nem létezik.
az nem létezik. Az élet hiányáról beszélhetünk, de olyanról, hogy halálról igazából véve nem. Persze ez is olyan, mint az üresség, azért, hogy beszélni tudjunk róla, ezért nevezzük halálnak, de valójában semmiféle valóságtartalma nincsen. Tehát a félelem sem igazából a haláltól van, hanem a bennünk lévő negatív dolgoktól félünk. Attól félünk, ami bennünk van. Na de ezt meg tudjuk szüntetni. Ezt meg tudjuk szüntetni. Ezért van a különböző gyakorlás. Ezért van a belátás gyakorlás, a koncentráció, a meditáció és minden más. Tehát igazából véve nem a halál félelme, hanem az úton járásnak a intenzitása az, ami hát az életünk középpontjába kell, hogy legyen. És valójában most, hogy közeledünk ősszel a halottak napjához, és értelemszerűen meg kell emlékeznünk a szeretteinkről, meg kell emlékeznünk azokról, akik közel álltak hozzánk és eltávoztak, de a lényeg mégiscsak az, hogy emlékezzünk meg azokról a tanításokról is, amelyek azt tanítják, hogy a halált le lehet győzni, amelyek túl tudnak vinni minket a halálon, a halálfélelmen, és mindaz azon a szenvedésen, amivel a halál jár. Úgyhogy ennek függve, ennek szellemében készüljünk akár a halottak napjára, amikor ugye nem fogunk találkozni, de utána való hétfőn viszont igen. Köszönöm szépen már a mindenkinek a figyelmet, mindenkinek a legjobbakat kívánok, és nagyon tudatos őszi halál ünnepeket, illetve halottak napját, illetve emlékezést kívánok mindenkinek.